Te kis szaros! Ha azt hiszed, hogyha megtéped a fülemet, megveszem neked az új Xboxot, nagyot tévedsz. Először is, te egy kis szaros vagy. És alig múltál 3 éves, bazd meg. 1 éves korodban epilepsziás lettél, és nem játszhatsz ilyen játékkal. 2 éves korodban megmerevettél, mint egy balfasz, és felakadt a szemed valahogy így. Aztán hetekig feküdtél. Ugyanúgy felakadt szemekkel. Tudod, 2 éves korodig annyi bajod volt, hogy azt hittem, eláslak, mint ezt a csontot. Aztán nyugodtan élhetek. Amikor végre már 3 éves lettél, rájöttem egy nagyon hasznos dologra. A biztosító sokat fizet érted. Látod, ezért élsz még. Nem normális, macska. De tudom miért. Kierélték. Csak ez a baja,